Énekek éneke, hetedik rész. A vőlegény és a menyasszony boldog együttléte. Fordulj, fordulj, szulamit. Fordulj, fordulj, hadcsodáljunk. csodáljunk. Mit csodátok szulamiton, amikor soraitok köztáncol? Mi szépen lépkedsz saruidban, te fejedelmi lány. Csípőd vonalai ékszerekhez hasonlóak, művészi kéz alkotásai. Köldököt kerekcsésze, melyből nem hiányzik a fűszeres bor. Tested búzahalom, liliomokkal szegélyezve. Két melled, mint két őzike, mint egy gazellapár. Nyakad elefántcsontorony, szemeit hesbóni tavak, a bími kapunál. Orrod, mint a libánon tornya, mely Damaszkusz felé néz. Fejed olyan, mint a karmel, és fejeden a haj, mint a bíbor, egy király tartanak fogva fürtjei. Mi szép vagy és mi kedves, gyönyörűséges szerelmem. Termetett pálmához hasonló, Melleid szőlőfürtökhöz. Gondoltam, felmegyek a pálmafára, Megragadom fürtjeit. Olyanok melleid, mint a szőlőfürtök, Leheleted, mint az alma illata. Ajkad íze mint a legjobb boré, Mely szerelmesemtől árad felém, Álomban is megnedvesíti ajkam. Én szerelmesemé vagyok, És ő is utánam vágyódik. Jöjj hát, szerelmesem, Menjünk ki a mezőre, Hájjunk a ciprusok között menjünk korán a szőlőkbe, nézzük meg, fakad-e a szőlő, kinyílt-e virága, virágoznak-e a gránátalmafák. Ott ajándékozlak meg szerelmemmel. A mandragórák illatoznak, ajtunk előtt ott a sok édes gyümölcs, van friss, van aszalt is, szerelmesem, neked tartogattam.